Tanácstalanul áll a kereszteződésben a helyközi busz sofőrje. Darnó Zselire tart, de a Lipóti Termál előtt parkoló autók elállják az útját. Nem fér el mellettük. Katasztrofális helyzet, és kár, hogy ilyen reklám van a Lipótnak. Jó lenne, hát valahogy ki lehetne gondolni, hogy mit csináljanak a népek, akik ide jönnek. A fürdőbe érkezők percekig köröztek a hőségben, mire meg tudtak állni, miközben alig néhány lépésre a bejárattól egy ránézésre parkolónak tűnő terület teljesen üres. Az önkormányzati és korábban itt is megállhattak a fürdőzők, de ma reggelre a polgármester szalaggal záratta le, mert szerinte ez nem parkoló. Parkolónak környezetvédelmi előírásai vannak, olajfogóval stb. Kell rendelkeznie. Ez nem parkoló, ez egy zöld övezet. De korábban ez nem volt probléma. Igen. Egy pillanat. Vállaltam a felelősséget, nem vállalom tovább a felelősséget, mert ha valaki kijön ellenőrizni, valakinek a felelősséget vállalni kell. A Termál tulajdonosai szerint azonban csak őket akarja kellemetlen helyzetbe hozni a polgármester. Abba a sorba tartozik a döntés, ami a termálfürdő működését gátolja, vagy el akarja lehetetleníteni, mert bármilyen oka is van ennek a parkolónak a bezárásának, az mindenféleképpen indokolt lett volna, hogy valamiféle tájékoztatás, egy előzetes értesítést legyen. A polgármester az RTL híradó tegnapi riportja után döntött a parkoló lezárásáról. Vita van ugyanis az önkormányzat és a polgármester, valamint a termálfürdő között. Lipóton 2014 óta van telekadó, amelynek jó részét a termálfürdő fizeti. Tavaly 30 millió forintot követeltek tőlük, de végül az irreálisan magas összeg miatt azt a rendeletet a kúria megsemmisítette. A polgármester pedig a saját szállodájának szeretne termálkutat. Egy hangfelvétel leírata szerint azt ígérte, hogy cserébe ad egy telket és csökkenti a fürdőre kivetett telekadót. A polgármester tegnap híradónknak azt mondta, ő csak üzleti ajánlatot tett a fürdő tulajdonosainak. Az ügyben egyébként hivatali visszaélés gyanújával nyomoz a rendőrség.